Sziasztok, kedves Daihatsu kedvelő nézőink, és természetesen üdvözlök minden kedves nem Daihatsu kedvelő nézőst is, hiszen ez szívetek joga, hogy eldöntsétek, hogy kedvelitek-e ezt a típust, illetve ezt a márkát, de ha már ide kattintottatok, az azt jelenti, hogy érdekel titeket az Applause projekt folytatása, aminek nagyon örülök, úgyhogy üdvözöllek benneteket újra, én Bessenyei Peti vagyok, ez itt a Man Cave rovatunk, és ma Daihatsut fogunk lakatolni. Illetve nem csak lakatolni, lesz rajta egy, ha a srácok azt mondják, hogy minimális, akkor én is azt merem mondani, hogy minimális karosszéria munka az autón, ami ugye a átnézés feltárás során derült ki. Ez egy ilyen dolog, még akkor is, hogyha egyébként itt mindenki szerint ez egy kifejezetten reprezentatíve jó állapotú autó. Hát itt van egy pici padlólemez, de amúgy szebb, határozottan szebb, mint a másik. És én pedig személyes ismereteim szerint, mivel azért pár márkatársát, típustársát ismerem, mondjuk inkább így, szerintem nagyjából az egyik legjobb, amit valaha láttam. Ettől függetlenül még így is akadt rajta némi anyagfolytonossági hiányosság, amit most a srácok nem sokára ott benne műhelyben orvosolni fognak, és ezután, ha ez megtörtént, akkor pedig kap egy alváz és üregvédelmet, egy egészen modern és újszerű technológiával, amiről én eddig még nem is hallottam, úgyhogy ez mindenképpen érdekes lesz, úgyhogy ezekre számíthatok a mai epizódban, szerintem érdemes lesz velünk tartani. Kezdjünk bele! Hadd mutassam be nektek a CVH csapat legújabb szereplőjét, Oncsik Balást, aki, ahogy hallottam, a lemezek és elemezmunka nagymestere, aki fogja csinálni a legizgalmasabb dolgot szerintem ebben a videóban az autón, mégpedig a hagyományos karosszéria lakatolást. Megteszed kérlek nekem, hogy egy kicsit bemutatod nekünk, hogy mi fog történni pontosan az autón? Sziasztok, persze. Itt látható a legfőbb probléma a csomagtartó zsebnél, hogy kilukadt. Úgyhogy ezt a részt valószínűleg eddig a magasságig le fogjuk bontani, vágni, és utána fogunk hozzáférni itt a belső doblemez részek javításához. Itt is egymáson minimum 2 réteg van, nyilván a 2 lemez között rozsdás, nem csak mellette lukadt ki, ezeket szét fogjuk bontani, lemásoljuk, legyártjuk újra és visszahegesztjük a helyére. Kezdésnek Balázs megtisztította a rozsdás részeket, majd némi ráhagyással kivágta az összes rossz lemezt egymás után. Mennyire számít ez mondjuk bonyolult formának ahhoz képest, amiket szoktál csinálni? Igazándiból ez egyszerű. Egy sík lemezből viszonylag hamar meg lehet csinálni, de majd is látni fogjátok. Ez az még, amire nagy csodálattal nézek, hogy te egyből átlátod, hogy melyik lemez az melyik lemezen van, és hol vannak a ponthegesztések. Hát valamikor úgy kell keresni egyébként, mert nem minden autónál egyértelmű, de itt szerencsére viszonylag jól látszanak, meg a rétegrend is. Mivel a doblemez szintén rozsdás volt, még 2 újabb lemezdarabot is ki kellett vágni. Láttam, hogy sorrendbe vágtad le a lemezeket, gondolom most az jön, hogy a minta alapján, ami ugye az asztalon van, az alapján új lemezből legyártod, és akkor ugyanabban a sorrendben mennek majd vissza is. Igen, hát most tulajdonképpen amit legutoljára lebontottam, ugye azt kell majd legelőször legyártani, visszaépíteni, és akkor úgy a következő réteget, ami rávaló, és úgy a legutolsó harmadik réteget. És egyébként minden karosszérián, meg minden formán ezt így meg lehet oldani? Mert láttam olyanokat, hogy van, ahol 3 réteg van egymáson, meg ilyenek. Vagy ez egy általános módszer, és ezt szoktad használni? Igazándiból minden karosszérián megoldható. Akárhány réteg van, csak ugye maximum bonyolultabb bontani, visszaépíteni. Sokszor van olyan, hogy olyan elemet is le kell bontani, ami nem igényel javítást, mert ugye mögötte van probléma. Utána nyilván azt a lebontott elemet gyári állapotában
most visszaépítjük, akkor nem kell új elemet gyártani hozzá. De itt most sajnos minden réteget le kell gyártani. Annak a maszkolószalagnak lesz szerepe? Igen, nagyon jól le lehet másolni bizonyos formákat, hogyha ráragasztjuk egyik irányból, után csinálunk rá még réteget másik irányból, átjelöljük a hajtásvonalakat, meg amiket ki kell dolgozni, formákat, lehúzom róla, és akkor meg is kaptam a Kvázi a szalaggal ezzel megkapott kiterítve. Igen, egy terítéket kapok, és ahogy gyűrődik a szalag, igazándiból azt is megmutatja, hogy hol kell nekünk esetleg nyújtanunk, meg zömítenünk a lemezt. Tehát Balázs azzal kezdett, hogy a régi lemezdarabot elragasztotta, majd körbevágta, hogy legyen egy tökéletes minta az új lemez formájához. Minden gyári merevítés, hajlítást előre bejelölt magának, hogy később legyen mi alapján dolgozni. Főként kézi szerszámokkal kezdődhetett a hajlítások előállítása. Öröm nézni, ahogy a legkülönfélébb eszközök kerülnek elő, amikkel aztán le lehet kalapálni a megfelelő formát. A következő darabka pont hegesztve volt, de mivel le lett fúrva a gyári pontokon, megvan a helye a furatoknak, ami így másolható az új lemezre, és ugyanúgy gyári megoldással fog visszakerülni. Vissza az autóhoz, és... Stimmel. Most már csak fel kell hegeszteni. Balázs először csak rögzíti a megfelelő pozícióba a lemezt, később pedig szép lassan, ügyelve arra, hogy a vékony lemez ne kapjon túl nagy hőterhelést, végighegeszti az illesztésnél. Úgyhogy már az első réteglemez fönn van, így már át tudod próbálni a következő lépcsőt. Igen. Itt látjuk, hogy hol kell rajta alakítani esetleg. Eddig nem vagyok túl szószátyár, de az a baj, hogy olyan szinten csillogó szemekkel és zárt szájjal figyelem azt, amit itt a Balázsék visz, hogy az ami hihetetlen. Tehát számomra ez mágia, hogy gyakorlatilag ezekkel a cuccokkal, amit itt mögöttem láttok az asztalon, meg nyilván néha azért használja a gépeket is, de viszonylag kevéssé. Ezekkel gyakorlatilag, hát én nem tudom, egy 20 perc alatt megcsinálta azt a karosszérelmet, amiben volt hajlítás, a hajlításba hajlítás, a peremezés, a ráhegeszt, és akkor kicsit így ilyen évbe, eszméletlen. Láttam, hogy így ránéz az eredeti elemre, így 10 másodpercig így mélyfókusz, jó. És onnantól kezdve meg se állt. Hihetetlen. Hihetetlenül nagyra becsülöm a karosszériásokat, különösen azokat, akik nem csak javítóéveket raknak föl, hanem tényleg le is gyártják még az alkatrészeket. Amire az én autóm esetében ilyen nagy szükség van, mivel
semmi nem kapható hozzá. Ezt lehet, hogy még nem mondtam. Elmondjuk a nézőknek, hogy a ponthegesztéseknél ez mi? Mert nekem már mutattad, de még nem beszéltünk róla. Europax nevű paszta, ugye ez jelent jó normál ponthegesztéshez, meg luftponthegesztéshez is. Ez védeni fogja majd a varratunkat a korróziótól. Mondtad, hogy ez így beletágul a Hát ez hegesztésbe? szépen a hő hatására majd körbe folyik, és le fogja zárni a hegesztésünket. Sok helyen találkozni olyannal is, például a MX-5-ös Mazdánál, hogy igen? Az első nyúlványt szétbontjuk, hogy nem is folyt be a merítéses fürdő alapozó a rétegek közé, a lemezek közé, olyan szorosan össze van illesztve, hogy nem volt ideje. Tehát fémtisztán gyakorlatilag Igen. maradt. Aha. Nem hiába rohad el a rétegek között. Szóval nem csak az MX-5-ös Mazda, hanem mindegyik másik is, vagy nem csak a Mazda egyébként, maximum a többi autónál később jön elő, főleg ha nem foglalkoznak vele, akkor A csomagtérzseb külső része egy hajlított forma, így újra előkerül a maszkoló. Balázs itt miután leperemezi és meghajlítja a megfelelő formára, egy úgynevezett zömítőgéppel is végigmegy rajta, hogy ne legyen ráncos vagy hullámos az éle. Egyébként amögött van valami, hogy nem csápos emelőn szoktatok karosszériázni, hanem inkább leterhelve az autót? hát igazándiból teljesen változott, hogy a vidik küszöböt nem nagyon tudsz csápos emelőn javítani, mert nyilván az emelőpontoknál nem tudod. De hogy ilyesmi, hogy máshogy deformálódik, vagy el... Hát előfordulhat az is attól függ, hogy mennyire erős szerkezetű az autó, hogy vannak erősebb, gyengébb szerkezettel rendelkező. De igazándiból ezt földön is teljesen jól meg lehet csinálni. Meg az emelők általában foglaltak más munka miatt. Van mobil emelőnk is, de ugye azzal is az a baj, hogy gyakorlatilag az autónak a teljes alját kitakarja. Pont azokon a részeken emel, ahol, amihez hozzá kéne férni. Igen. És nálatok ez hogy van, hogy mindenkinek megvan a maga feladatköre? Hogy a Zsolti, aki szétszed, Zoli, aki homokol, te, aki inkább karosszériázol, vagy azért ez változó, hogy néha szoktatok Hát mást is? alapvetően megvan mindenkinek, de nyilván, hogyha az egyik kolléga nincsen, akkor tudja helyettesíteni a másik. Ugyanúgy szoktam én is esetleg homokszórni, vagy alvázüregvédelmet csinálni. Úgyhogy teljesen változó ez is, de alapvetően próbáljuk úgy, hogy akkor meg legyen az, hogy fixen szét összeszerelés, lakatolás, szerelés, futóműállítás, homokszórás, alvázüregvédelem. Mindenkinek megvan a feladata. Azt mondtad, hogy te ezt így késznek nyilvánítod. Akkor ezen az oldalon
Van még teendőnk? Majd a padlólemez lesz. Padlólemez, Szerintem igen. először megcsináljuk ugyanezt a másik oldalon, Aha. és utána áttérünk a padlólemezre, azért kicsit jobban meg kell emelni az autót, hogy aláférjék normális. És ez például belülről vagy kívülről? Hát az mind a két oldal. Ja, nyilván mind a két oldalról. Mikor szuper. onnan férni hozzá jobban. Gyönyörű lett. Ez fontos info, hogy itt ugye valamiért ez az oldal, ez jobb volt, mert ugye maga a zseb, azon nem találtunk homokszóráskor semmit. Igen, az szerencsére nem lyukadt ki, úgyhogy itt csak a belső doblemez És aljával ezt meg tudod oldani úgy, hogy a te zsebet ne kelljen szétvágni, hanem csak ezt a részt? Első ránézésre igen, aztán meglátjuk, hogyha nem lesz vágva, akkor mit mutat a dolog. Aha. Van olyan emléket, hogy mi volt a legdurvábban elrohadt autó, amit csináltatok? Hát nem tudom, mert állandóan elég durván elrohadt autókat kell javítani, úgyhogy Mondd azt, hogy ez ahhoz képest nem egy. nem, ez egyáltalán nem vészes, tehát ennél sokkal rosszabbak vannak. És teljesen mindegy, hogy japán vagy német, tehát ugyanúgy volt teljesen szétrohadt BMW is, amit javítottunk, nem is egy, vagy akár Mercedes 124-esekből mostanában elég sok van. E46-os BMW-ből, E36-os BMW-ből is rengeteget csináltunk. Volt, ami nem csak el volt rohadva, hanem a mester már megjavította. Azt gondolom rosszabb, hogyha már nyúltak hozzá és nem Igen, szakszerűen. sokkal nehezebb dolgozni vele. Sokkal rosszabb lebontani az utólagos hegesztéseket, mint a gyáriakat. Meg hát sokszor találkoztunk olyannal, hogy a BMW emelési pontjába nem a gyári megoldást alkalmazta a mester, hanem zárt szelvényeket, meg szögvasakat hegesztett bele, meg mindenféle lapos vasakat a küszöb belsejébe, oda is, ahol amúgy nem is kéne, hogy legyen semmilyen merevítés. Úgyhogy úgy gondolta, hogy az úgy jobb lesz. Tehát semmi értelme nincsen, hogy a emelési pontot megerősíted vastagabb lemezből, meg kell csinálni a gyári formát, a gyári merevítésekkel, és az úgy jó. Azt az autót már egyszer valaki megtervezte, nem kell áttervezni. És olyan volt tényleg, hogy mit tudom én, annyira a padlólemez nullán volt, hogy még kardán alagúttól vagy kipufogó alagúttól kifele újra kellett építeni az egészet? Láttam már ilyen horror sztorikat. Hát talán annyira durvát nem csináltunk, bár 155-ös alfa volt, aminek szinte a komplett padlólemezét cserélni kellett, az üléstartótól hátrafele. Aztán az első részből is elég nagy darabot. Hát meg ugye a Alfa Bertone, arra azért mindenki emlékszik. Pont ezt akartam kérdezni, hogy egy másik nagy... alfával mi a helyzet. Ott is elég nagy darab padlót kellett ugye cserélni, javítani. Hihetetlen, látom, amit csinálsz, de mégse értem. Tehát a két szememmel követtem végig, hogy lesz egy egyenes lemezből ez, de felfogni nem tudom. És ennyi. És tényleg az, hogy nyilván néha azért használtok speciálisabb eszközöket, de hogy alapvetően a nagy részét, tehát hogyha sok időd lenne rá, akkor egy komplett autót le tudnál hajtogatni ezekkel itt, ami az asztalon látható. Ha idő van, akkor igen. Igazán mindent meg lehet oldani kéziszerszámokkal, de nyilván azért nagyobb segítség, hogyha vannak mindenféle speciális képek, eszközök nyújtók. Ha jól gondolom, nyilván olyan íveknél, amik egy kicsit bonyolultabbak ennél, az ott már azért segít. Persze. Ott van az a homokkal töltött párna, ott egy gömböly kalapáccsal szétveri az ember a lemezt, és akkor angol keréken szépen kisimít. Aha. A megfelelő technikák, de nyilván ilyen kisebb, egyszerűbb lemeznél ezeket el lehet hagyni. Gyorsabb, így gondolom. Igen. Aha.
Erre kíváncsi vagyok, mert ezt már beszélgettem más karosszérialakatosokkal, és ezt mindenki más volt erre a vélemény. De mit szeretsz jobban, a töréskárt vagy a rozsdát javítani? Én a rozsdát. Te a rozsdát. Mert vannak, akik esküsznek, hogy ők csak töréskárt. Igen. És gyűlölik a Kinek mi? rozsdát. Én meg nem szeretek törött autót javítani. Aha. Sokkal jobban el vagyok az ilyenekkel, hogy alkatrészeket másolni, nincs meg kitalálni, hogy nézett ki, próbálgatni, és semmiből alkotni valamit újat. Ezen az oldalon szerencsére csak egy lyuk került elő a homokszóráskor, így Balázs összesen 2 lemezdarabból vissza tudta pótolni az anyagfolytonosságot, amit persze utána visszacsiszolt, hogy elgesztések helyét csak ő és én, na meg ti tudjátok majd később. Hiányzik a mérethez a eredeti példát? Igen. Szerencsére nem bonyolult. Ez a kis fül azért érdekes, mert annyira el volt már rohadva, hogy 2 darabba jött le, így Balázs elővette a képzelőerejét és a filctollát. Jöhetett a legrozsdásabb csontváz a szekrényből, a padlólemez. Miután Balázs levéste a szigetelés maradék útban lévő darabjait, vegyesen felülről és alulról kivágta a korrodált lemezrészeket. Vissza az asztalhoz. Mivel ez egy komplexebb forma, 2 darabból fog összetevődni a javítóelem. Újabb és újabb eszközöket és gépeket használ Balázs, és olyan gyorsan váltogatja őket, hogy néha még a kamera se tud fókuszt találni, mire ő már végzett. A megfelelő ívű hajlítás kész, így most már csak körbe kell vágni a kellő alakra. Természetesen ez is elsőre stimmel, így jöhet a rögzítés, majd a végleges varrat. A padló első fele ugyan egyszerű formának tűnik, mégis ezzel dolgozott talán a legtöbbet Balázs. Ugyanis a merevítő peremen túl itt ér véget a gyári padlón egy hosszanti merevítő borda, aminek a formája félgömbszerű, így ezt szép lassan lépésről lépésre kellett létrehozni az új lemezdarabkán.
háttérben Balázs már az utolsó simításokat végzi a karosszérián. Padlólemez mindkét lemeze, amik ugye egymáson vannak, ezek cserére kerültek. Én megmondom őszintén, hogy én ezt nem is tudtam, hogy ez az autó az így van csinálva, pedig most nyilván írhatjátok kommentbe, hogy nagy Daihatsu szakértő, nem tudtad, fogalmam nem volt róla, hogy itt a hátsó taposónál így vannak a lemez sorrend, vagy így van a lemez sorrend, hogy az egyik jön innen és a másik alatta, és hát ugye a kettő között rohadt szét, ahonnan valószínűleg a gyári tömítő az már kicsit kikapott így az évek során, de gyönyörű szépen meg lett csinálva. Tényleg Balázs mindenre figyel arra, hogy a ponthegesztések ugyanott legyenek, ahol gyárilag. Az utolsó kis görbület, minden 3-szor megnézte az eredeti rozsdás darabot, hogy ott azok a görbületek azok csak a kiszedéskor kerültek bele, vagy azok tényleg gyárilag úgy görbülnek. Igazából többnyire ezekkel az eszközökkel, tehát ez a jó kis, jó vastag fémdarab, meg az a nagyon nehéz hengeres fémdarab, meg nyilván kalapácsok, meg itt a sarokcsiszoló, meg még néha ezek is sorra kerülnek, meg ugye a kedvencem, a fémszemét, tehát hogy maradék kerékagyak, kerékcsapágyak, féknyereg, dugattyúk, ezek mind-mind hasznosak arra, hogy valamilyen formát lehajtson belőlük. Úgyhogy elméletileg lassan elkészül a karosszéria, ami azt jelenti, hogy most jön a tömítőzés, és utána átkerül annak a gyönyörűen megcsinált Lexusnak a helyére, megy fel a csáposra, és jöhet az üreg és alvázvédelem. Ez még szintén egy nagyon izgalmas mozzanata lesz ennek a projektnek. Most jön gyakorlatilag az a rész, hogy visszajött az autó alakatostól, és meg fogja kapni az alapozást, illetve még mielőtt elkezdjük ezt az egészet, le fogjuk maszkolni az autót. Ezt a munkafolyamatot majd láthatjátok. Ugyanaz lesz, mint a homokszórásnál, nyilván nem kell annyira fizikai védelmet létrehoznunk a küszöbökön, illetve sárhajövőíveken, mert nem fogjuk már bántani, gyakorlatilag nem fog roncsolódni a festése. Most tényleg csak annyi lesz a feladat, hogy megóvjuk attól, hogy esetleg lak vagy festék rátapadjon ugye a karosszériára kívülről. Ennek az autónak kivételes az alja, mert ez teli szín, tehát hogy ez konkrétan le lehet fújva teljesen az autó színére. Általában a modern autóknál ez úgy néz ki, hogy megmerítik a karosszériát az alapozókban, és annyi szín, amennyi fényezés során vagy a gyárba a festés során bejut oldalról, az kvázi ráködölődik, amikor igen, az egy festékköd. És gondolom ezek a nagy ponyvák itt a háttérben, ezek is majd szerepet fognak ellátni. Így van, ezek le lesznek engedve, ezek ugye főleg az alvázüregvédelem miatt vannak itt, hogy a fröccsenő anyagok, illetve a gázok, gőzök ne terüljenek el itt a műhelybe, de nyilván, tehát hogy ami bent van autó, azt le fogjuk takarni, tehát hogy az is kap egy fizikai védelmet itt, illetve akkor felállítunk még egy elszívó rendszert, amivel ki fogjuk nyomni az esetleges gőzöket, amik keletkeznek, azt kinyomjuk így a műhelyből, hogy ne telepedjen meg ne szállhatni rá egy semmi másra. Maga a folyamat nem tűnik soknak, de valójában súlyos órákat visel, mire minden kellően védve lesz. Még arra is kellett ügyelni, hogy mindenhol kellően merevítve legyen a takaró, nehogy véletlenül lefújja bárhonnan később a kompresszor nyomása. Sokadik napja már ez annak, hogy készülget a zöld autó, és még mindig a CVH karosszéria és autó szervizben vagyunk, és hogy ezt miért hangsúlyozom ki ennyire, pont most beszéltem az Olival, még nem voltam bent, mert ugye elkészült az autó aljának a fényezése, ami gyakorlatilag egy teljesen
ugyanolyan fényezést kapott, mint hogyha ez egy külsőleges fényezés lenne, tehát nyilván az előkészítés leszámítva, de dupla rétegű lakk és egyebek, ugye gyárilag szinkódolt fényre, úgyhogy erre nagyon kíváncsi leszek. Viszont most szólt az Oli, hogy előtte felszerelik a hátsó futóművet vissza az autóra, mert így az egész az egybe tudja megkapni ezt a fluid filmes eljárással készülő alvázvédelmet. Így nem kell külön kétszer az autót gondolom megemelni, nyilván ezt a srácok tudják jobban. Úgyhogy első körben visszapattan rá a hátsó futómű, és utána jön a fluid film, de szerintem erről beszéljen Zoli, mert mégiscsak ő ért jobban ehhez az egészhez. Közben azért Zolék nem hagyták annyiban a dolgot, és a első stabilizátor felfogatókon kívül le lett szerelve és le lett szórva a hátsó vonószem is, mert nem tetszett nekik az, hogy valamelyik előző fényezés során ez össze lett fényezve zöldre az autó lökhárítójával, és ez nem mutatott olyan jól, úgyhogy ez le lett szedve, és gyönyörű szép feketére, lakkozott feketére szintén le lett fújva, ez már kívülről is egy jelentős pozitív változás lesz, illetve mondta, hogy ez még azért is jó, mert így jobban be tudja juttatni az üregvédőt majd a nyúlványba hátulról, meg itt a csavarok is szintén lefújva. Wow! Na hát és akkor, ahogy említettem, így nézünk ki most, ez ugye még csak fényezés, illetve azt hiszem Zoli azt mondtad, hogy dupla lakréteg? Hát gyakorlatilag két réteget kapott, annyit, mint egy külső fény. Tehát ezt akartam mondani, hogy gyakorlatilag itt az alja az most jelenleg egy olyan kezelést kapott, mint hogyha egy külső fényezés lenne. Nyilván annyira egy alvázat nem kell előkészíteni fényezésre, mint egy külső részt, ott azért egy kicsit több a gittelés, csiszolás és egyéb műveletek, de itt van ugye az egyik javított rész, ezen az oldalon, és ahol Zoli éppen maszkolja ki a féket, ha jól látom. Igen, ez pedig a másik, gyönyörű szép, nem tudom megmondani milyen zöld, ilyen kékes zöld, ami az autónak ugye a gyári fényezése, és ahogy mondtam, felkerült a hátsó futómű, mert mondtad, hogy a fluid filmmel ez is le lesz kezelve, a lengőkarok, gátlószár, egyebek, minden, ami ugye fém. Így van, ugye nyilván nem csak az autó alja korrodálódik, hanem maga a futómű is, úgyhogy ezt próbáljuk meggátolni, és próbáljuk neked tartósát tenni, illetve nem csak neked, hanem mindenki másnak is. Nálunk ez teljesen bevett szokás, hogy az első bölcsőt, első futóművet, hátsó futóművet, azt leszoktuk fújni, illetve hogy a fémből van a tank, annak az alját is lefújjuk. Aha. Ugye ezzel is próbáljuk meggátolni azt, hogy elkezdjen rozsdásodni, illetve mi nagyon sokszor szoktuk felújítani, ugye homokszorjuk a bölcsőket, lengőkarokat, mert néha mondjuk egy japán autó esetén például egy Lexusnál sokkal olcsóbb ez a művelet, mint megvenni az utángyártott alkatrészt. Mert hogy maguk a bölcsők is elég erőteljesen tudnak rozsdásodni. Ó, természetesen, tehát a 124-es hátsó bölcsők, azokat most már így sorra dobáljuk ki gyakorlatilag, mert eljutottunk nagyjából oda, hogy a bontott bölcsők 10-ből mondjuk 8, az mind lyukas. És ugye ennek a javítás az eléggé költséges, meghaladja mondjuk az árát egy utángyártott bölcsőnek, és a 124-eshez még lehet kapni utángyártott bölcsőt, úgyhogy van olyan eset, amikor ezt szoktuk javasolni. A felújítást az csak abban az esetben, amikor ugye mondjuk nem lyukad ki a hátsó bölcső, mert akkor a javítási költségek meghaladják egy újabb alkatrésznek az árát. Hát meg gondolom olyan esetben, mint például ez, ahol a bölcső az része a karosszériának, mert itt ugye egybe vannak az aljával. Ezt nyilván, hogyha probléma lett volna vele, akkor ezt csak javítani lehetett volna. Levettük volna a ponthegesztéseknél. Vagy hát a ponthegesztéseknél lefúrni és javítani. Mindig elfelejtem, hogy nektek az, hogy valami össze van hegesztve, az nem azt jelenti, hogy mozdíthatatlan, hanem csak egy fúrásnyi feladat. És itt ugye, hogyha jövök tovább az autó alján, ugye itt van az első rész, ez is kapott egy gyönyörű szép fényt. Itt ugye javítva nem lettek a dolgok, viszont annál inkább homokszorva, úgyhogy szintén kellett az, hogy a felület védve legyen. Itt ugye az első stabilizátoroknak azért nincs fenn a konzolja, mert azt már mutogattam talán, hogy azokból is kapott egy másikat, egy szebb állapotú bontottat, ami szintén homokszorva lett és fényező, úgyhogy az is majd mai nap folyamán vissza fog kerülni. De a küszöbb belső is olyan szép az egész. Egyébként nem gondoltam, hogy ennyire jól fog kinézni, azért próbálom így prezentálni, nem tudom mennyire adja vissza a kamera, hogy mennyire egységes lett ettől az alja, és a fluid filmtől még elméletileg még egy picit jobban fog kinézni, ezt is talán mondtad nekem.
Hát szerintem a szubjektív, hogy fog kinézni, mert van, aki szereti, hogyha az autó olyan hücskös, én kevésbé. Viszont ugye ez egy plusz bevonatot fog még képezni az autó alján. És itt, amiket ugye látok a földön, ez a 3 nagy tartály, ez gyakorlatilag minden, ami kell az alvázvédelmünk és üregvédelmünkhöz. Így van, ez egy 3 lépcsős szer, ugye balról jobbra haladva, ugye az alapozó, maga az üregvédő és az alvázvédőszer. Aha. Ugye az alapozót ezt a üregek belsejébe fogjuk fújni, az üregvédelem előtt. Azért, mert ott nem annyira érdes a felület, hogy megtapadjon? Inkább azért, hogy a bent lévő homokot, ugye amit az évek során az autó magába így összeszed, meg koszt, falevelek, lebomló falevelek, fenyőtüske, tehát így rengeteg minden kavics, meg ilyeneket azt így átmossa, és képezzen ugye egy ugyanolyan bevonatot, amire könnyebben tapad maga az üregvédő. Mert ugye amikor applikálod, ez egy folyékony szer, és meg kell ágyazni gyakorlatilag az üregvédőszernek. Az igen kellemetlen szagú, ám bár nagyon hasznos üregvédőt Zoli befújta minden olyan zugába a karosszériának, ami alulról hozzáférhető, ezáltal a pára és a rozsda is képes bekerülni oda. Ezután jött maga az alvázvédő, amit kezdve a sárvédőüveg belső peremével előről hátra haladva juttatott fel Zoli az autó egész aljára. Zoli, azt mondtad, hogy végeztél az aljával, viszont még mindig látok üregvédőt a kezed közelében. Miért van ez? Azért van még ide készítve ez a 2 vödör, mert ugye, mint a legtöbb autó, ezen sem lehet a sárvédőívet hátul, illetve a küszöböket kifújni. Az újabbakon van már 2 gumidugó, vagy 1-2 itt a sárvédőívekben, vagy a küszöbök alján. Ebben sajnos az elmaradt, úgyhogy most az a következő, hogy fölnyitjuk a csomagtartót, szépen onnan elérjük a hátsó sárvédőíveket, úgyhogy az lesz a következő, hogy lejön az autó, benyúlunk, és szépen a hátsó sárvédőívet belülről kifújjuk. Utána megnézzük, hogy a küszöbödet, azt mondtad, hogy elvileg lejön a küszöb díszléc oldalt, és azt fogom leszedni, és akkor utána belül a belső küszöb az befelé nyitott, és a kárpit takarja. Remélhetőleg ezen is. Én így emlékszem. Figyelj, ha nem, akkor kifúrjuk. Nem, ezt fogjuk csinálni, hogy lebontjuk a kárpitot, és akkor onnan belülről kinyomjuk üregvédővel a küszöböt, és akkor tényleg komplett az autó. Ugye az alvázvédelem végére értünk, most már szépen szárad a szer, kezd eltetszővé válni, kezd megkötni magán a felületen, úgyhogy szerintem majd innen folyt köv. Hosszú gyaloglás volt ez, szó szerint is értve, mivel most már az autóért jöttem elméletileg, ezért gyalog battyogtam át a szerkesztőségtől a CVH-ba, hogy utána ezt el is tudjam vinni. Szerencsére az időjárási körülmények most már, hát mondhatjuk azt, hogy kedveznek, mert így péntekre? Mi is péntek van, azt sem tudom már milyen nap van, mindegy. A mai napra már 1 fok van, tehát már elkezdett olvadni a jég és a latyak, úgyhogy talán haza fogom tudni biztonságban vinni az autót. A srácok azt mondták, kaptam egy üzenetet, hogy kész van, össze van rakva, folyadékok, minden utolsó dologig ellenőriztek mindent a gépjárművel kapcsolatban, hogy ez műszakilag rendben legyen arra, hogy el tudjam vinni. Úgyhogy ott az ajtó mögött egy 100%-ban rozsdamentes, kilakatolt Applause vár minket. Gyertek velem!
Utoljára még homokkal, illetve, hogy pontosan fogalmazzak, gránittal belepve láttam az autót tele maszkolóval és ilyen festőfóliával, de mostanra letakarították a srácok. Teljesen gyakorlatilag szebb, mint ahogy idehoztam. Egyébként ezt mondta is az Zoli, hogy minden autót úgy adnak vissza, hogy teljesen tisztán kiporszívózva, kitakarítva, akkor is, hogyha az ügyfél, azaz most jelenleg én, koszosan hozza ide. És ha már itt vagy, ez nem volt koszos, azt mondod? Ez nem volt koszos. Ez nem volt koszos. Itt nem kellett kalapáccsal vernem az agyagot a felni belsejéről, se az alvázról. Örülök, hogy ezek szerint én jó ügyfél voltam. Összeraktátok az autót, látom, most már azt mondod, hogy 100%-os, tehát Igen. innentől kezdve ez közlekedésre alkalmas, de még volt pár apróság, amit múltkor nem említettünk, és megcsináltatok rajta. Ezt mindenkit meg akartam mutatni, most előre szaladok, de annyira szép lett ez a szuszogó cső itt a tankbetöltő mellett. Ez volt az ugye, amire azt mondtuk, hogy hát lehet, hogy cserélni kéne, mert eléggé erőteljesen felületi rozsdás, de végül sikerült homokszórni és megmenteni. Igen, meglepően jól túlélte a homokszórás, nem lyukadt ki. Nem volt ugye semmilyen kis lyuk, vagy esetleg kis tűpont, vagy tűszúrásnyi lyuk. Úgyhogy emiatt úgy döntöttük, hogy alapozzuk és lakkozzuk ezt is, mint minden alkatrészt, amit ugye felújítunk. De ugyanez történt a tankbetöltődnek, ugye van egy összekötője, igen, illetve a tankbetöltő, ami, most képzeljétek oda, hogy ez ugyanígy néz ki. Csak ott bent van a lemez mögött. Ezt is lefújtuk ugye feketére, ezt elrontottam, mert ez is kellett volna, tudom. Ennyi baj legyen, a izé is fekete lett, a vonószem. Igen, de ugye, azt kérted. azt kértem, mert ez hozzá volt fényezve zöldre a karosszériához, ami nem volt teljesen tűpontos, tehát hogy ez így szerintem sokkal gyáriasabb, mint volt. Látom, még új csavarokat is kaptak a lökhárítótartók, gondolom ezek bele voltak törve. Nem, csak használhatatlanul rozsdások voltak, Ja, meg csúnyák voltak, és voltak. úgy voltunk vele, hogy ha már így összerakjuk az autót, meg felújítjuk az alját, akkor a csavarokat is cseréljük. Abszolút, és ha már az aljáról beszélünk, ugye így néz ki most az alvázvédő. Tényleg, ahogy mondtad, sokkal tisztább lett, sokkal kevésbé sárgás. Ennél egyébként fog még jobban száradni? Tehát Nem fog. Ott, ahol sárgás, ott ugye azért sárgás, mert azok a területek voltak azok, amik nagyon igénybe voltak téve, és oda vastagabban fújtam a szert. Nálad hátul, ugye a doblemez az rücsivel van bevonva. Nem tudom, mennyire látszódik, hogy ott is van egy csík középen, ahol vastagabban húztam. Ugye ez ilyen ott szokott elkezdeni rozsdásodni. És ezért ezeket a részeket, illetve itt a doblemez végeket vastagabban szoktuk fújni. Ez főleg azoknál az autóknál érdekes, illetve fontos, amelyikben szövetdobbetét van. Mert a szövetdobbetét azt ugye nem tudod rendesen kimosni, az magába gyűjti, a homokot magába tartja. A homokot sokáig magába tartja. Tudom, hogy hangszigetel, meg mit tudom én mit csinál. De... Figyelj, hogyha nekem ilyen autóm lenne, én abból kidobnám, és anélkül járnék. De az a baj ezekkel a szövetdobbetétekkel, ugye, hogy nem tudják az emberek jól kimosni, nem mossák ki, és elkezdi kidörzsölni a karosszériát. Ugye elkezdi leszedni a fényezést, és utána elkezd rozsdásodni, és nagyon szépen magába tartja a nedvességet, ezért így hatványozottan gyorsabban kezd el rohadni az autó, melyikbe szövetdobbetét van hátul. Ebben vagy most már semmilyen dobbetét nincsen, legalábbis gyárilag. Hál' Istennek. Ez még old school. Aztán, hogyha megyünk előrefele, Sanyi mondta, hogy itt volt egy kis javítás a kipufogón, mert hogy ez kifújt itt, mert csak pasztával volt megkenve. Ez ugye még a Danival fölrakott De Tomaso kipufogó rendszer, ami hát én nem gondoltam, hogy cikszám alapján lehet hozzá találni tömítést, de Sanyinak sikerült, úgyhogy ide bekerült egy belevaló tömítés, így emléletileg már nem fúj ki a kipufogó, illetve ha jól tudom, akkor itt az egyik felfogatóját is, igen, ezt is javítottátok, mert itt a hegesztés az nem volt elég erős. Igen. Igen, már sokkal feszesebb. És ahogy megyünk előre, a bölcsőt azt nem homokszórtad, ugye? Az ilyen volt. A bölcsőt nem homokszórtam, ugye elől ott nem is homokszórtunk, csak mögötted, a fejed fölött a hűtőkeretet. Igen. A bölcsőt nagyon szép állapotban volt, úgyhogy ezt így, ahogy volt, meg lehetett menteni. Ez most kivételesen nem kért felújítást. Amúgy, hogyha nyilván szükséges, ezt is leszettük volna, homokszórjuk és festjük. De most csak alvázüregvédelmet kapott az a bölcső.
De valahogy még azért az alvázvédőtől még szebben néz ki, mint amilyen volt. Igen, mert ad neki egy kis wet lookot, tudod, így felfrissíti a kicsit bemattult alapozást a fémalkatrészeken ez az egész. A kerámia az még ilyenebb, mert ugye az olyan, mintha le lenne lakkozva. És akkor itt vannak elől ezek a stabilizátor felfogató keretek, amik ugye meg újra lettek homokszorva és újra lettek fényezve, és ezek is felkerültek. Mondtad, hogy a felszerelés során észrevettétek, hogy az egyik menet ez kicsit már kifele menet volt, de végül nem okozott gondot. Így van, a bal oldalt ugye, ahol sérült volt az autó, valószínűleg elnyomta a menet, elkezdett kifordulni ugye a csavarral együtt, de ezt a Sanyi kollégám nagyon szépen orvosolta ezt a problémát, úgyhogy neki jár a piros pont azért. Könnyű volt dolgozni, mert nagy a hely a motortérben, úgyhogy ez egy álom volt ez az autó tényleg. Ennek igazán örülök. Adva egy pofont a helyzet iróniájának, visszatettem az autót oda, ahol körülbelül most már több mint egy fél évvel ezelőtt először parkolt itt a szerkesztőségünk mögött. Akkoriban még beindíthatatlanul rozsdás alvázzal pókhálósan állt itt, a fényezés az azóta is lakhibás, ez majd egy következő epizódban lesz orvosolva, de a lényeg az, hogy ez is elkészült, a Daihatsu Applause-ban mindig máshogy hivatkozok rá, zöld autó, meg mit tudom én, a Daihatsu Applause, amit ennyien követtek, most már teljes mértékben rozsdamentes, és meg lesz őrizve az utókornak, kapott ugye egy komplett alváz és üregvédelmet, minden egyes üregében, még a végén még az ajtókat is megcsinálták a srácok, meg azt is pluszba lekenték, ahol ugye az emelő talpai fogták a küszöbön az emelési pontokat, és ezért ugye oda nem tudott jutni alvázvédő. Nem marad itt sokáig, viszem vissza a garázsba, és valószínűleg tavaszig csak maximum akkor lesz onnan kivéve, hogyha valamit megint csinálunk vele. Úgyhogy hát nagyon hálás vagyok nektek, hogy újfent megnéztétek ezt a Daihatsus menkévet. Remélem, hogy valami érdekeset, szórakoztatót és talán egy picit exkluzívat tudtam nektek mutatni, mert amennyire tudom, Magyarországon még senki nem forgatott olyat, ahol lakatolást, karosszériázást, vagy akár üreg- és alvázvédelmet ilyen szinten, ilyen részletesen bemutattak. A CVH-ban mindenki egytől egyig ők azt mondták, hogy nagyon élvezték a projektet, nagyon barátságosak voltak, és nagyon sokat segítettek a forgatásban is, illetve szerintem jókat is mondtak, nagyon szakmai dolgokat mondtak. Nyilván az nem meglepő, hogy a veterán restaurálás illetve állagmegőrzés ez nem egy olcsó dolog. Arra, hogyha azt kérdeznétek, hogy ez megérte nekem 100%-ban ez az autó mindig is az enyém fog maradni, amíg belső égésű motoros autókkal lehet járni, addig ez az utakon fog maradni a jó voltamból. Tényleg remélem, hogy élveztétek, ez nekem is most egy picit egy megható pillanat. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt az epizódot, ha nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, és kövessetek minket egyéb mindenféle közösségi média felületeinken, és hamarosan folytatjuk, mert hát, mint ahogy látjátok, még nincs kész. Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!